gyógyszeripari beruházás Tiszavasváriban új üzemcsarnokkal és műhelyekkel bővíti telephelyét az egyedi gyógyszeripari gépek gyártásával és fejlesztésével foglalkozó Quick 2000 Kft. 150 milliárdos fejlesztés, Magyarországon már 2,8 millió háztartásban elérhető a széles sávú vezetékes internet. Köznevelési konferencia. A szervezők célja, hogy párbeszéd alakuljon ki a pedagógusok és az oktatáspolitika szakemberei között. Új üzemcsarnokkal és műhelyekkel bővíti telephelyét az egyedi gyógyszeripari gépek gyártásával és fejlesztésével foglalkozó Quick 2000 Kft. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! A 166 millió forint értékű beruházás alapkövét csütörtökön tették le Tiszavasváriban. A rendezvényen Grenstetter Balázs helyettes államtitkár elmondta, hogy a magyar állam az összeg egyharmadával járult hozzá a fejlesztéshez. Nagy Bálint, a Quick 2000 Kft. Ügyvezető igazgatója elmondta, a jelenleg 125 dolgozót foglalkoztató 1991-ben alakult családi vállalkozás elsősorban gyógyszeripari cégek számára gyárt egyedi berendezéseket, laborjukban pedig a gyógyszeripar számára fejlesztenek gépeket. A jelenlegi kapacitás nem elegendő a megrendelői igények kielégítésére. Az új 800 négyzetméter alapterületű csarnokban két nagyméretű műhelyt alakítanak ki, valamint darukat, targoncát és hegesztőgépeket is vásárolnak. Új beruházás, 165 millió forint körüli értékű, egy új gépgyártó műhely kerül kialakításra. Ebben be akarunk építeni egy új portámarógépet, aztán új kúp hengerítőt, és lesz egy nagyobb méretű lakatos műhelyünk, ahol pedig a jelenleginél nagyobb berendezéseket tudunk gyártani. A mostani műhelyek ezekre nem alkalmasak. Ezzel úgy gondolom, hogy azokat a berendezéseket, amelyeket eddig méretük miatt nem tudtuk legyártani, sokkal könnyebben meg tudjuk oldani. Vinnai Győző, a térség fideszes országgyűlési képviselője köszöntőjében hangsúlyozta, a cég példája mutatja, hogy a hazai kis- és középvállalkozásoknak folyamatosan fejlődniük kell, és állandóan javítaniuk kell a versenyképességüket. A Quick 2000 egy családi vállalkozás, 30 éve van jelen, szinte 30 éve van jelen Tiszavasváriban, gyógyszeripari gépeket, izolátorokat gyártanak, világszínvonalú termékeket állítanak elő, és ezt annak köszönhetik, hogy megvan a megfelelő mérnöki tudás, állandó fejlesztés van, hiszen magam, mint képviselő már több ilyen fejlesztésen részt vettem, innovatívak, és tulajdonképpen azt tudom mondani, hogy a térségben a gyógyszeripari gépek területén ők jelentik a csúcsminőséget. Úgyhogy szeretnék gratulálni, hogy a mai alapkőletételi ünnepségen egy új gyártócsarnokot építenek, ez azt jelenti, hogy a magyar kis- és közepes vállalkozások versenyképessége tovább javul. A társaság a jelenlegi fejlesztést megelőzően összesen 510 millió forintot nyert el különböző pályázatokon, a pénz nagyobb részét kutatásfejlesztési programokra fordította. A jelenlegi beruházás kapcsán Grenstetter Balázs helyettes államtitkár elmondta, hogy a magyar állam az összeg egyharmadával járult hozzá a fejlesztéshez. Több mint 430 millió forintból két újabb településen épült ki szélessávú internethálózat a Szupergyors Internet Program 2.0 keretében, jelentette be az Innovációs és Technológiai Minisztérium infokommunikációért és fogyasztóvédelemért felelős államtitkára a beruházás átadásán Hajdúhatházon. Magyarországon így már 2,8 millió háztartásban érhető el a szélessávú vezetékes internet. A SZIP program 2015-ös indulása óta a 2018 végéig kiépített 500 ezer új végponttal együtt Magyarországon immáron 2,8 millió háztartásban érhető el a szélessávú vezetékes internet. A program idén januárban indult, második szakaszában pedig hétről hétre újabb beruházások átadása valósul meg. A program jelentős 150 milliárd forintos fejlesztés jelent az országban. A fejlesztést kétfajta kormányzati intézkedés is segítette, a forrásbiztosítás és a jogi akadálymentesítés.
Két település esetében adtuk át ünnepélyesen a szupergyors internetet, Hajdú, Hatház, illetve Bocskai kert települések esetében. Ez egy teljesen más dimenziót nyitott, hiszen jelentősen meg tudtuk növelni a sávszélességet. Itt nem csak a program minimális 30 megabit per szekundumos sávszélességét, hanem optikai hálózatot tudtunk az egyik településen 99%-ban, a másik település esetében 100%-ban építeni. Ez óriási lehetőséget jelent. Azt mindenki látja, mindenki tapasztalja, mert egyre többen használnak családokban, háztartásokban több eszközt egy időben. Ehhez az kell, hogy nagyobb sávszélesség legyen, gyorsabb legyen az internet, és azt is látjuk, hogy a tartalmak is úgy bővülnek, nőnek a neten a letölthető tartalmak, amelyek ezt igénylik, és a lakosság igény. A helyes kormányzati válasz az az, hogy jelentős fejlesztéseket hajtunk végre ezen a területen. Az államtitkár hangsúlyozta, hogy az új internet végpontok a SZIP 2.0 program által előnyben részesített optikai hálózat technológiával épültek ki. A program egyik célja, hogy másodpercenként legalább 100 megabit sávszélességű, lehetőleg gigabit képes elsősorban optikai hálózatok épüljenek, amelyek az Unió digitális menetrendjében megfogalmazott stratégiai céloknak is megfelelnek. Tasó László, a térség országgyűlési képviselője az eseményen rámutatott, a magyar gazdaság ereje lehetővé teszi, hogy az ország egész területén esélyt adjunk a felzárkózásra és a továbblépésre, amit a Hajdú-Bihar megyei 3-as számú választókerület 16 településén kiépítésre kerülő internetszolgáltatási végpontfejlesztési program is igazol. Fontos üzenet a magyar kormány részéről, hogy mindenki fontos Magyarországon, minden településen és minden lakónak szeretnénk megadni azt a lehetőséget, amit Budapesten elérhetővé teszünk az emberek számára. Ezzel azt mutatjuk, hogy vagyunk már abban a formában és erőben, hogy tudjunk segíteni, mert a magyar gazdaság működik, a magyar modell él, és valóságos, és nekünk ez fontos, hogy minden magyar ember érezze is. A célunk az, hogy az ilyen alapvető infrastruktúrát, aminek már számít a 30 megabites internet, minden településen, minden családhoz eljuttassuk, és ebben eléggé jól haladunk. Ez a beruházási szakasz, amit most adtunk át, ez azt is jelentette egyben, hogy az első járása Magyarországnak, a Hajdú-Hatházi járása, ahol minden települése, minden lakó elérheti ezt a sebességű internet kapcsolatot. Azt gondolom, hogy ez az út, ez a jelen és már ez a jövő is egyértelműen, amely azt jelenti, hogyha a magyar ember esélyt kap, lehetőséget, akkor tud vele élni, tovább lépni, tud erősödni, ebben vagyunk érdekeltek. Csáfordi Dénes, Hajdú-Hatház polgármestere kijelentette, hogy településük számára óriási jelentőségű, hogy a felgyorsult világban, melyben az információ gyors áramlása és a szükséges információk gyors elérése talán mindennél fontosabb, elérhetővé vált minden háztartás számára a szélessávú internet szolgáltatás. A település és az itt élő emberek versenyképessége szempontjából nélkülözhetetlen fejlesztés valósult meg Hajdú-Hatházon és Bocskai kertben. Megfelelő számú és megfelelő minőségű pedagógus szakember utánpótlásra van szüksége a hazai intézményeknek, közölte a Nemzeti Pedagógus Kar elnöke Kisvárdán. Ennek érdekében szükség van egy fiatalok számára is vonzó pedagógus életpálya modellre. Horváth Péter szerint a bérezési problémákon is javítani kell, az illetmény alapot valamilyen társadalmi sztenderhez kellene kötni a közeljövőben. Pedagógusok, városvezetők és az oktatás politika szakemberei találkoztak a Kisvárdai Köznevelési Konferencián, a Várda Sporthotelben csütörtökön. Az ehhez hasonló rendezvények célja, hogy párbeszéd alakuljon ki a pedagógusok és a döntéshozók között. Új szakmai kapcsolatokkal gazdagabban, építő információkkal és önmagukat megerősítő motivációkkal távozhattak a konferenciáról. Érzékenyítési céllal szerveztük meg ezt a konferenciát. Ez a köznevelési konferencia pedagógusoknak, pedagógusoktól szól, a hivatal és a pedagógusok találkozásának a színhelye, ahol arcot kapnak azok az emberek, akik eddig csak a hivatalnak a színeiben láthatóak voltak, és a pedagógusok találkozhatnak velük is, feltehetik azokat a kérdéseket, amelyek a mindennapjaikat meghatározzák, motiválják őket egymást egy új közös célért. A Kisvárdai konferencia azt is jelzi, hogy az államigazgatásban működő hivatalos szervek nyitottak a pedagógusok kérdéseire, és megpróbálnak válaszolni azokra. A Nemzeti Pedagógus Karnak konkrét megoldási javaslatai is vannak azokra a problémákra, amelyek megjelennek a köznevelésben dolgozók mindennapjaiban. Ezek a felvetések Horváth Péter elnök szerint hatékonyabbá tehetik a közoktatást.
A javaslatokra azért is van szükség, mert 2011-től komoly változások történtek a köznevelésben, mind a fenntartó és működtető váltás tekintetében, mind az életpályamodell beindítása és a tanfelügyelet, valamint a minősítés rendszerének tekintetében, tette hozzá az elnök. Elsősorban az lenne a cél, hogy biztosított legyen a megfelelő számú és megfelelő minőségű pedagógus szakember. Ezért van szükség egy fiatalok számára is vonzó pedagógus életpályamodellre. Az egyik leggyakoribb problémát azonban még mindig a bérezés jelenti. Általában azt látjuk, hogy a problémákat értik, megértik és próbálják is kezelni, de ott a falak általában ott zárulnak be, amikor ez a pénzügyhöz kerül ez a dolog. Úgy veszem észre, hogy a szakmai irányító testületek továbbítják ezeket a lehetőséget, próbálják megfogalmazni a jogalkotók számára, hogy mit szeretnének. A törvénykezés viszont nem mindig tudja befogadni ezeket. A költségvetésre hivatkozva nagyon sok esetben nem látjuk azokat a lépéseket vissza, amik szerintünk fontosak lennének. Horváth Péter szerint az illetmény alapot valamilyen társadalmi sztenderdhez kellene kötni, például a minimálbérhez vagy a garantált bérminimumhoz. Ezek alapján a fiatalok pozícionálni tudnák, hogyha a pedagógus pályát választják, milyen fizetésekre számíthatnak. Ismét ellenőrzi a rendőrség a nehéz tehergépkocsikat és a buszokat. Az Európai Közlekedésrendészeti Szervek hálózatának éves ellenőrzési terve alapján a rendőrség a napokban fokozott közúti ellenőrzést végez Magyarország egész területén. A járműveket és azok rakterét is átvizsgálják, migrációs ellenőrzést végeznek és a sofőröket meg is szondáztatják. A Tiszpol a Truck & Bus európai szintű ellenőrzés keretében elsősorban a vezetési és pihenőidővel, valamint a katasztrófavédelemmel együttműködve a veszélyes áruk szállításával összefüggő szabályok betartását is ellenőrzik. A fő célkitűzések mellett a rendőri intézkedés során a kollégák általános ellenőrzést is végeznek, átvizsgálják a járművet, annak rakterét, migrációs ellenőrzést végeznek, illetve ellenőrzik a műszaki állapotát, műszaki feltételeket a járművön. Másodszorban ellenőrzik a járművezetőt, alkoholos vizsgálatnak vetik alá minden esetben. A főosztályvezető elmondta, hogy a tapasztalatok alapján az akcióterv pozitív hatással van a járművezetőkre, hiszen az ő érdekük is, hogy betartsák a vezetési és pihenőidőre vonatkozó szabályokat, ezzel elkerülve a közlekedési baleseteket. A következő Tiszpol akció előreláthatólag júniusban lesz. Javában zajlanak az értékes barangolás vetélkedők közép döntői. Ezen a héten a Móri Zsigmond megyei és városi könyvtár adott otthont az egyik megmérettetésnek. A megyei önkormányzat az Agrárminisztérium támogatásával idén negyedik alkalommal szervezte meg a vetélkedőt. A mai értékek számbavétele nagyon fontos feladat. Ennek összeállításához bárki segítséget nyújthat és javaslatot tehet, hiszen a környezetünk is bővelkedik ezekben. Ha számba vesztük azt a sok száz helyi értéket, amelyek már a megyei értéktárban szerepelnek, akkor mondhatjuk, hogy gazdag megye vagyunk, mondta Cservenyák László, a zsűri elnöke. Én muzeológusként elég jól ismerem a megyét, annak a történelmi, természeti, irodalmi, épített örökségi emlékeit, a mezőgazdasági és egyéb termékeit, amelyek mind-mind hozzájárulnak a megyének az értékéhez. Nagyon sok hungarikumunk van csak a három pálinkára, hogyha utalnék, de emellett a természeti értékeink is rendkívül gazdagok. Az épített örökségünk, a szakrális kultúránk, a középkori templomaink, tehát mellette viszont azok a szellemi örökség is, amelyet azok a meghatározó emberek, akik a megyében éltek, legyenek a költők, tudósok, alkotók, mind-mind a megyében alkották. És erről egy nagyon rendkívül vaskos értéktár jött létre, egy megyei értéktár, amely a felkészülést is segíti a mai versenyre, és ezt mutatja azt a gazdagságot, mivel rendelkezik a megyénk. A mai fiatalság a jövő. Ők viszik tovább a mi értékeinket, és reméljük, hogy a mai verseny ezt megerősíti, mondta a zsűri elnöke. A diákok kiválasztása során minden csapatnál az volt a fő szempont, hogy a versenyzők érdeklődjenek a történelem és a néprajz iránt, valamint csapatként tudjanak együtt dolgozni. A Tiszaszalkai Általános Iskola felkészítő tanára is ezek alapján választotta ki azt a négy tanulót, akikkel idén negyedszer képviselteti magát az intézmény a vetélkedőm. Pedagógusként szintén nagy szakmai kihívás egy ilyen versenyre felkészíteni a diákokat, mondta a televíziónknak a felkészítő tanár.
Már most egy negyedik éve készítem fel a gyerekeket, úgyhogy én már elég sok mindennel tágul a világom, és a gyerekek pedig megpróbálják ugye a hagyományokat őrizni, ezeket továbbvinni. Egy érték a tavalyi évben a tiszaadonyi kecske sajt, például a mi csapatunknak a fémjelzésével került a megyei értéktárba, tehát a mi javaslatunk alapján lett a megyei értéktárnak a része. Ez a gyerekeket még tovább sarkalta, és ugye engem is és a kollégáimat is, hogy igen, van értelme a munkánknak, úgyhogy emiatt mindenképpen arra ösztönözzük a gyerekeket, hogy ebben a verseny, vagy ehhez hasonló versenyeken vegyenek részt. A mostani verseny a tavaly novemberi internetes fordulóval indult, ahonnan két korosztályból 9-9 csapat jutott be a most több helyszínen zajló középdöntőkbe. A középdöntők korosztályonkénti első helyezettjei jutnak majd tovább a megyei döntőbe, a végső megmérettetést pedig az országos döntő jelenti a csapatok számára. A HEP Kupa döntőt követően pénteken ismét bajnoki mérkőzést játszik a Nyíregyháza Blue Sharks. Az NB1B piros csoportjának 5. helyén álló kék cápák a sereghajtó Bonyhád otthonába látogatnak. A HEP Kupa döntő miatti szünetet követően folytatódik a bajnokság az NB1B piros csoportjában. A kupa döntőben ezüstérmet szerző Nyíregyháza Blue Sharks legutóbbi 5 meccsét megnyerte, és ezt a sorozatot szeretné pénteken folytatni Siska János együttese. Erre minden esélyük megvan a cápáknak, mivel az utolsó helyen álló Bonyhád vendégei lesznek Busz Ivánék. Úgy gondolom, hogy esélyesként utazunk Bonyhádra, ez egy kötelező győzelem, mondhatom, de azért ugyanúgy készülünk, mint a többi mérkőzése. Szeretnénk olyan játékot játszani, mint mondjuk hazai pályán a Bonyhád ellen, és remélem, hogy minden játékos pályára tud kerülni. A kék cápák jelenleg az 5. helyen állnak a tabellán, azonos mutatóval a 4. BKG prímersével. A cél az, hogy az alapszakaszból hátralévő 7 meccsen minél több nyíregyházi győzelem szülessen. Most érkeztünk el a bajnokságnak ahhoz a szakaszához, ahol el fog dőlni az alapszakasz végeredménye, és természetesen szeretnénk mi a legjobb helyezést elérni, amit csak ki tudunk hozni ebből a bajnokság alapszakaszából, ami ugye az lenne most reálisan, hogy a 4. helyen végezzünk. Azt hiszem, hogy az mindenképpen nagy előrelépés lenne, és nagy segítség lenne ahhoz, hogy a bajnokságban is 4 között tudjon szerepelni a csapat. A szeptemberi állapothoz képest úgy gondolom, hogy egyre jobb formában van a csapat. Nagyon nehéz ilyet kimondani, mert amikor kimondjuk, akkor utána nem történik meg, vagy ránk cáfol az élet, de úgy érzem, hogy a csapatunk játéka már idegenben is egyre stabilabb, és ez mindenféleképpen szükséges ahhoz, hogy majd a bajnokság végén pozitív eredménnyel tudjunk zárni. A 20. forduló további párosítása a következő, Veszprém MEAVC Miskolc, Oroszlány BKG Prímaese, Budapesti Honvéd MAVC, Békés Budafok, PVSK Vasas Akadémia és Nagykőrös MTK Török Bálint. Újabb győzelmet arattak a nyíregyházi tekézők az NB1 16. fordulójában, a Gázművek MTE csapatát verte 6-2-re az NTK. Mivel az Eger ismét vereséget szenvedett, már pont előnnyel áll a tabella élén a nyíregyházi tekeklub együttese. A kiesés ellen harcoló fővárosiakkal szemben egyértelmű esélyes volt a bajnoki címre hajtó házigazda. A nyíregyháziak érvényesítették is a papírformát, már a mérkőzés elején jelentős előnyre tettek szert, és végül 3290 fát ütve magabiztosan gyűjtötték be a győzelemért járó 2 pontot Finta Zoltánék. Rögtön az első párban azt lehet mondani, hogy Magyarorsi Péter, illetve a Hakker Dezső lerendezte a mérkőzés végkimenetelét azzal, hogy magabiztosan a Péter is megcsinálta a fontos csapatpontot, míg mellette a Hakker Dezső súrolta már a 600-as teljesítményt, és már ekkor azt lehet mondani, hogy tetemes előnyben volt a nyíregyházi tekeklub. A középső párban a Fehér Béla tovább növelte a hazaiak előnyét, míg nekem annyira nem sikerült, és 60 dobásnál a Szolika Miklós bejött, gurított helyettem, de már itt is közel 200 fával vezettünk, és 3-1 arányba, úgyhogy az utolsó párban a Kastura Zsoltnak, illetve a Szilágyi Sándornak nyugodtan lehetett játszani. A Kastura Zsolt 4-0 arányban hozta a fontos csapatpontot, míg mellette a Szilágyi Sanyi 60 dobás után egy cserével a Ráski János is dobálásba lépett. Azt lehet mondani, hogy egy levezető edzés volt itt már a csapatnak, és magabiztosan, abszolút magabiztosan 6-2 arányú nyíregyházi siker született. A nyíregyháziak nem csak saját győzelmüknek örülhettek a 16. fordulóban.
A mérkőzésünk után játszották Egerben az Eger-Szank mérkőzést. Mint tudjuk, az Egerrel karöltve megyünk az első helyért most jelen pillanatban, és mivel ott élő közvetítés volt, így folyamatosan néztük a mérkőzés állását, és a végén csupán 20 fával, de kikapott az Eger csapata óriási meglepetésre a Szanktól, és ez számunkra abszolút egy 4 pontos hétvége volt, azt lehet mondani. Az NBA keleti csoportjának tabelláját a 24 pontos Nyíregyháza vezeti, a 22 pontos Eger és az egy meccsel kevesebbet játszó 21 pontos BKV előre előtt. Az NTK játékosai a hétvégén Kazincbarcikán a Sajó Bábony ellen lépnek dobóállásba. 2 gólos hátrányba került a Magyar Kupa nyolcaddöntőjének első mérkőzésén a kisvárdai futballcsapat. Dajka László együttese a Ferencváros otthonában szenvedett 2-0-ás vereséget. A visszavágót február 26-án kedden 20 órai kezdettel rendezik a Várkerti stadionban. Híradunk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer, röviden. Új üzemcsarnokkal és műhelyekkel bővíti telephelyét az egyedi gyógyszeripari gépek gyártásával és fejlesztésével foglalkozó Quick 2000 Kft. A 166 millió forint értékű beruházás alapkövét csütörtökön tették le Tiszavasváriban. A rendezvényen Greinstetter Balázs helyettes államtitkár elmondta, hogy a magyar állam az összeg 1/3-ával járult hozzá a fejlesztéshez. Több mint 430 millió forintból 2 újabb településen épült ki szélessávú internethálózat a Szupergyors Internet Program 2.0 keretében, jelentette be az Innovációs és Technológiai Minisztérium infokommunikációért és fogyasztóvédelemért felelős államtitkára a beruházás szerdai átadásán Hajdúhatházon. Magyarországon így már 2,8 millió háztartásban érhető el a szélessávú vezetékes internet. Köznevelési konferenciát szerveztek Kisvárdán azzal a céllal, hogy párbeszéd alakuljon ki a pedagógusok és az oktatáspolitika szakemberei között. Megfelelő számú és megfelelő minőségű pedagógus szakember utánpótlásra van szüksége a hazai intézményeknek, közölte a Nemzeti Pedagógus Kar elnöke Kisvárdán. Ennek érdekében szükség van egy fiatalok számára is vonzó pedagógus életpályamodellre. Önök a Kölcsei Televízió híradóját látták február 21-én csütörtökön. Friss hírekkel holnap este várjuk majd Önöket, tudósításainkat addig is elérik a honlapunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm a figyelmüket, a viszontlátásra! Eleinte változóan felhős, majd túlnyomóan borult lesz az ég. Eső, zápor főként éjszakától várható. A délnyugati, majd az északnyugatira forduló szél helyenként megélénkül. A legalacsonyabb éjszakai hőmérséklet 3 és 6 fok között alakul. Erősen felhős idő várható, majd a déli óráktól egyre több felé kiderül az ég, és napközben mindenütt megszűnik a csapadék. Az északnyugati, majd az északkeletire forduló szél sokfelé viharossá fokozódik. A legmagasabb nappali hőmérséklet 7 és 11 fok között alakul. A következő napokban nagyrészt gyengén vagy közepesen felhős lesz az ég, általában több órára kisüt a nap, csapadéknak kicsi az esélye. Vasárnapra mindenhol mérséklődik a légmozgás. A hétvégén még csípősek lesznek a hajnalok, hidegek a nappalok, majd mérséklődik az éjszakai lehűlés, és a jövő hét első felében ismét magasabb csúcshőmérsékleteket mérhetnek.